Na sziasztok, takarítsunk együtt konyhát Clean and Play appal. Aki ismeri a Clean and Cookot, nekik lett egy ilyen applikáció, ami szerintem eléggé feldobja a takarítást, főleg ha nincs kedved, nincs motivációd. Itt éppen kiválasztottam a konyhát, elég sok mindent be lehet rajta jelölni, még igazából fedezem fel, hogy mik vannak rajta és hogy működik. Meg vannak adva a sorba a feladatok, hogy mivel érdemes kezdeni, és itt a pulttal kezdtünk, a pultot le kellett takarítani, azért is járnak amúgy pontok. Szeretnénk nektek kedveskedni egy kis kedvezménnyel, a Wiki10 kuponkóddal 10% kedvezményhez juthattok a Clean and Cook oldalán, ami június 1-től 30-ig tart. Ez a kék színű limitált kiadású vízkő és zsíroldó, szerintem zseniális, annyira jó illata van. Én még egy kicsit át szoktam őket dörzsölni, mivel nálunk eléggé kemény a víz és gyorsan keletkezik vízkő, majd pedig egy nedves tőlőkendővel átölöm az egészet, utána pedig szárazzal. Szerintem nagyon szép lett az eredmény, bár van egy hely, ahol nagyon meg tud ragadni a vízkő, és nem tudom eltávolítani. Kommentbe várom a tippeket, praktikákat, hogy ti ezt hogy oldanátok meg, vagy mivel szoktátok. Ezután pedig a gáztűz helyett takarítottam le, lent az üveg részét is, ablaktisztítóval, de nagyon szépen leszedte. Én mindig ablaktisztítóval szoktam, mert ilyen gyönyörű lesz tőle a végeredmény. Mindig takarítás közben szokott elfogyni a kéztörlő, és még van 30 percünk a takarításból. Vissza a mosogatóhoz, áttöröltem az edényeket, és a csepegtetőt is. Majd én az ablakot is letisztítottam, és körülötte is, ugyanis ezt nem írta az applikáció, de erre már ráfért. Nyitva is hagytam szellőztetni. Kis csempetisztítás! Csempetisztítás után elraktam a szennyest, és vettem elő mindenből frisset. Majd jöhetett a porszívózás, és a végeredmény ilyen lett, én nagyon meg vagyok vele elégedve, sőt, még idő előtt végeztem, és még szintet is léptem, majd mindjárt láthatjátok is. Itt még körbe mutatok mindent, kár, hogy a videó illatokat nem tud átadni. Ezt a kis kosarat mindig elő szoktam hagyni, és legalább mindig íznél vannak a dolgok. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek, remélem tetszett. Hamarosan jövök majd a folytatással. Addig is puszi nektek!